Szabó Konrád vagyok, és most be fogom mutatni nektek a 2015-ös Total BMX komplett BMX-eket. Kezdjük is akkor ezzel a 2015-ös Oracle nevezetű komplett BMX-szel. Ez a váz a Total BMX Hangover vázon alapszik. Ez egy replika változata. A felső cső hossza 20-25-ös, igen. A villája a szintén Alex Colburn Signature Limelight villához hasonlítható. Ahogy látjátok, vékonyodik a villaszár, ami mostanában a BMX-es körökben nagyon megy. Felültöltős tucni, 8-25-ös a kormány mérete. Mutatom Total BMX markolattal, csak hátsó fék található a biciklin, elől 10 mm-es tengelyű első agy, 36 küllős, nagyon jó kis csapágyazással, hátul 14 mm-es hátsó agy, 9-es driver, 36 lyukas agy. A pedál az VP márkájú, ez AJ Anaya szponzora, nagyon jó kis pedál. Az ülés, ez egy kombó ülés, bele van nyomva a brit zászló mintája, full feketén. A biciklin található a hátsó fék, mutatnám a túloldalán a lánctányért, ami egy Total logóval van ellátva, nagyon jól néz ki. Ezt a biciklit elsősorban a full kezdő bicósoknak szeretnénk ajánlani. Nagyon jó kis bicikli, alacsony váz, könnyű lesz vele megtanulni a vázperit, srácok. Úgyhogy ez egy nagyon stílusos kis bicó, nagyon jó kezdésnek úgy gondolom, és szerintem kinézetre is gyönyörű. Az én kedvenc színem amúgy is a kék, úgyhogy csak ajánlani tudom, már csak ezért is. Úgyhogy igazából mindenkinek ajánlanám. A következő bicó, amit beszeretnék nektek mutatni, a Total BMX Charlatan nevű komplett biciklije, ami kísértetiesen hasonlít Kai Boldog Kilabi nevű vázára. Amint láthatjátok, ezüst és fekete színben kapható, vagy ebben a kombóba. A váz felső csöve 23-as, a kormány mérete 8-5-ös, és itt is szintén vékonyodik a villa, ahogy az előző bicóban, és mint már mondtam, hogy ez mostanában nagyon nagy divat a cégeknél. Az első kerék 36 küllős, a hátsó kerék szintén 36 küllős, a hátsó agyról annyit, hogy 14 mm-es tengely, 9-es driver és 5 darab csapágy található az agyban. A hajtókar 3 részes, egy Total BMX Rock and Roll 25-ös lánctányérral, Total BMX logóval ellátva, egy VP pedál, ami nagyon király kis vékony pedál. A biciklin található fék, viszont aki úgy gondolja, hogy nincsen rá szüksége, az le tudja venni az egész fékrendszert, még a féktüskét is, ugyanis kivehető. Az ülés, ez egy brit zászlós ülés, nagyon jól néz ki, kombó, tényleg nagyon könnyű. Maga az egész bicikli 11 kg. Ezt a bicót középhaladó srácoknak ajánljuk, úgyhogy tényleg nekem nagyon tetszik, őszinte legyek. Úgyhogy csak vigyétek. A következő komplett bicikli, amit beszeretnék nektek mutatni, ez az Alex Colburn replika bicikli, ugyanis teljes mértékben ugyanaz, mint a Hangover váz, ugyanúgy 24-es méretű, a kormány is ugyanaz, mint a Hangover kormány, 8-25 magas, a villa egy az egyben a Total BMX-nek a Limelight villájának a koppintása, a stucni 50 mm-es előfutású, szintén nagyon szép kis könnyítésekkel.
Az első kerék ipari csapágyas, 36 küllős és Alienation Black Sheep felnikkel van ellátva elől-hátul. Hátul szintén iparis hátsó agy, 9-es driverrel, 36 küllős és 14 mm-es tengely. A hátsó agyban még található 5 darab csapágy. A hajtókar szintén 3 részes, ugyanúgy Total BMX Rock and Roll lánctányérral, ami 25-ös, szintén Total BMX markolat, illetve ezen a biciklin már található rotor is, esetleg aki fékkel bicózik, és esetleg sokat kápézik, vagy sokat vásztorizik, annak ez nagy előny lehet. Az ülés az egy Total Combo ülés, ez nagyon jó, nagyon kis könnyű, szép forma. Ebben is szintén VP pedál, úgyhogy ezt már egy kicsit azért komolyabb bicósoknak ajánljuk, tehát nem olyan embereknek, akik most kezdték a BMX-ezést, mert ez tényleg egy pro biciklihez hasonlít. Meg is állíthatom. A következő bicikli, amit beszeretnénk nektek mutatni, ez a Markweb Replica Komplett BMX. Hogy őszinte legyek, ez a személyes kedvencem, nekem nagyon tetszik ez a kis bicikli. 26-os a felső csöve, 8-6-os a kormány mérete, szintén keskenyedik a villa. Ugyanúgy 3 részes hajtókar, Rock and Roll lánctányér, VP pedál, ahogy az előzőekben, illetve a 2 kerék is, ipari csapágyas, 36 küllős, elől-hátul Alienation Black Sheep felnik. A fékrendszer szintén rotoros, mint a Colborn replikában. Hogyha esetleg valaki úgy gondolja, hogy nincsen szüksége fékre, akkor nagyon egyszerűen le tudja venni mind a fékkart, mind a rotort, illetve a féktestet, a féktüskét is kiveheti, hogyha esetleg zavarja. Szerintem messze ez a legjobb bicikli, legalábbis nekem ez tetszik a legjobban. Hát ez a bicikli ki lesz sorsolva. Én ezt el fogom vinni magammal Fehérvárra, kipróbálom, mondok nektek róla véleményt, és beállítom az én igényeimnek megfelelően, és a sorsolás után elküldjük a nyertesnek. Persze, hogyha az én beállításaim nem felelnek meg neki, akkor nyugodtan átállíthatja, mert onnantól fogva már az övé. Úgyhogy hamarosan láthatjátok majd a videót, és majd lájkoljátok, osszátok, és lehet, hogy a tiéd lesz.